Az éjszakai vizelés vagy noktúria arra az állapotra utal, amikor az emberek éjszaka azért ébrednek fel, mert vizelniük kell. És nem az ágyba vizelésről van szó, bár arról is érdemes lenne egyszer majd beszélni valamikor. Most viszont arról lesz szó, hogy sok embernek miért kell éjjel felkelni, vizelni. Ennek több oka lehet, és ezek közül van egy olyan, amelyik kevés ismert, viszont veszélyes is lehet, és nagyon fontos emiatt. Ezt hagyom a végére, de gyorsan nézzük át, milyen fontosabb okai lehetnek ennek az állapotnak. Az éjszakai vizelés ugye lehet normális élettani válasz, például sok sör után, amikor valaki ilyet iszik délután este, vagy egy mögöttes egészségügyi állapot is lehet, amit jelez ez a gyakori kiárkálás. Ez a gyakori ébredés megzavarja az alvást, rontja az alvás minőségét, és orvosi ellátást igényelhet. A vizelethajtók, amelyek segítik a só és víz eltávolítását a szervezetből, növelhetik a vizelet mennyiségét. Ha túl későn, azaz nap folyamán veszik be, akkor noktúriát okozhatnak, tehát éjszakai kiárkálást. Ezeket tipikusan reggel kell bevenni, ezeket a vízhajtókat. Kezdés előtt szeretném megköszönni a csatorna állandó szponzorának, az Orvosi Intézetnek a támogatásukat. Az Orvosi Intézet elérhetősége a videó alatti leírásban megtalálható. A legnyilvánvalóbb ok a fokozott folyadékbevétel lefekvés előtt, ahogy említettem, tehát tanácsos csökkenteni a folyadékbevitelt legalább 1-2 órával lefekvés előtt, hogy elegendő ideje legyen a szervezetnek feldolgozni és kiválasztani a folyadékot. Ezzel többet nem is igen érdemes foglalkozni. A következő téma, ugye, ahogy öregszünk, testrendszereink működése megváltozik, a hólyak kapacitása csökkenhet, vagy a hólyagfal túlzottan érzékennyé válhat, ami gyakoribb vizelési ingert okoz. Kialakulhat a vizelet-visszatartás zavara is, főleg nőknél. A húgyúti fertőzések nem csak olyan tüneteket okozhatnak, mint az égőérzés, a gyakori vizelés, hanem előfordulhat noktúria is. A húgyúti fertőzések általában jól reagálnak antibiotikumokra, tehát ezeket gyorsan kezelni lehet. A hólyaggal kapcsolatos problémák, mint például a hólyaggyulladás, a hólyagdaganatok vagy a túl érzékeny hólyag gyakori vizelést okozhatnak szintén, akár éjszaka is. A komolyabb háttér a krónikus betegségekre jellemző éjszakai vizelésnél van. Az olyan betegségek, mint a cukorbaj, a magas vérnyomás és a szívbetegségek növelhetik az éjszakai vizelés szükségességét. Cukorbetegség esetén például a magas cukor a vérben fokozott vizeletürítéshez vezet, miközben a szervezet megpróbál megszabadulni a cukortól. Ez a cukorbaj jól ismert tünete. Együtt jár kiszáradással, szájszárazsággal, szomjúsággal, és nem csak éjjel, hanem egész nap jelen van. Itt fontos megismerni egy kicsit két gyakori krónikus betegséget, és összehasonlítani őket a vizeletürítés szempontjából. Ugye a két kórkép, a cukorba és a szívelégtelenség. Mind a kettő járhat éjszakai vécére járással, és bár néha előfordulhat, hogy ez a két kórkép egyszerre lép fel, de most tételezzük fel, hogy a példánkban külön-külön állnak fenn, tehát csak az egyikről beszélünk külön, és csak a másikról külön. A diabétesz esetén van számos tipikus egyéb tünet, mely a gondolkodásunkat ebbe az irányba mozdítja el, ha az első, amit észrevettünk, az éjszakai felkelés volt. Ilyen tünetek például a poliúria, azaz a kontrollálatlan, nem beállított cukorbetegség egyik jellegzetes tünete. Arról van szó, hogy a poliúria esetén, hogy kórosan nagy mennyiségű vizeletet választ ki a szervezet. Ugye ez a szervezet kísérlete arra, hogy megszabaduljon a felesleges glükóztól azáltal, hogy a vizelettel választja ki. Glikozúria a glükóz jelenlétét jelenti a vizeletben, és ez a cukorbetegségre igen jellemző. A glukóz normálisan nem jelenik meg a vizeletben, csak akkor, ha a vércukorszint jelentősen megemelkedett. A cukorbetegség egyéb klasszikus tünetei közé tartozik az úgynevezett polidipszia is, ez a túlzott szomjúság, ami nagy mennyiségű vizeletürítéssel függ össze. Érdekes, hogy
Fellép még úgynevezett polifágia és azaz túlzott éhségérzet a cukorbetegeknél. Ha ezek a tünetek a vizelési szokások változásával járnak együtt, valószínű a cukorbetegség. A másik éjjeli kijárás gyakran okozó súlyos krónikus betegség a szívelégtelenség. Miért dagad be ezeknek a betegeknek a lábuk nappal? A gyenge szívműködés az alacsonyan elhelyezkedő területekről, azaz a lábakból nem tudja visszaszivattyúzni a vénásvért. Az elkezd ott pangani, és az erekből a környező szövetekbe áramlik a folyadék. Ott pedig megmarad. Megmarad a szövetek közötti térben. Ahogy a mennyisége nő, úgy dagad fel a beteg lába egyre jobban. Ezt hívják ödémának. Ezt az ödémás részt megnyomjuk ujjal, az ujjnyoma benne marad a bőrben, és mint egy luk lenne ott. Aztán éjjel, amikor fekszik a beteg, a nap folyamán a lábakban felgyülemlett folyadék vissza tud térni a véráramba, mivel a szívnek fekvő helyzetben kisebb a terhelése, jobban tud pumpálni. Így a vesék feldolgozzák a visszaszívott folyadékot, ami megnövekedett éjszakai vizelettermeléshez vezet, azaz kijárkáláshoz. Az előre haladott szívelégtelenségben szenvedők csökkent vizeletkibocsátást észlelhetnek a nap folyamán. Ennek oka a csökkent veseáramlás, amely szintén abból ered, hogy a szív nem képes hatékonyan pumpálni álló helyzetben, tehát nem tudja úgy átpumpálni a folyadékot a veséken. Mik az egyéb tünetek? Légszomj, fáradtság, szabálytalan szívverés és tartós köhögés vagy sípoló légzés. A két éjjeli vizeléssel járó kórképet tehát azt különíti el, hogy diabéteszben nincs bokaödéma, és a gyakori vizelés egész nap van, míg szívelégtelenség esetén éjjel ürül ki a folyadék. Na de mi van akkor, ha az emberünknek se cukorbetegsége, se szívelégtelensége nincsen? Mégis kijárkál. Ilyenkor erős a gyanú, hogy az egyik igen gyakori, ám de kevéssé ismert éjszakai vizeléssel járó állapotról van szó, ez pedig az alvási apnoé. Ki gondolta volna? Erről az állapotról volt már videó, de ott nem tértünk ki az éjszakai vizelésre, csak az egyéb szempontokat vettük figyelembe. Joggal kérdezheti valaki, hogy a csudába lesz egy légzési problémából éjjeli felkelés vizelet miatt. Nos, az alvási apnoé, különösen az obstruktív, az elzáródásos alvási apnoé olyan állapot, amelyet alvás közben ismétlődő légzés kimaradás jellemez. Ezek a megszakítások akkor fordulnak elő, amikor a torok hátsó részének izmai nem tartják nyitva a légutakat, annyira el vannak ernyedve. Valahányszor a beteg éjszaka abba hagyja a légzést alvás közben, és megpróbál belélegezni zárt torokkal, a zárt torkával ellenében, ez negatív nyomást, azaz vákumerőket okoz a mellkas üregében. Ez kifeszíti a szívkamráit, amit úgy értékel a szív, hogy túl sok vér jön be. Ez pedig egy sajátos reakciót indít el, az úgynevezett pitvari nátriuretikus peptid felszabadulását. Magyarul úgy lehetne nevezni ezt az anyagot, hogy a pitvari sóürítő fehérje. A pitvari nátriuretikus peptid azon molekulák közé tartozik az emberi szervezetben, amelyek jelenlétét gyakran észre se vesszük, de a funkciója kulcsfontosságú a homeosztázis, azaz folyadék elektrolit egyensúly fenntartásában. Ez valójában egy hormon. Termelését és felszabadulását serkenti a pitvari szívizomzat megnyúlásának növekedése, amely gyakran a vértérfogat vagy a pitvari nyomás növekedése miatt következik be. Az alvási apnoé légzésleállással járó epizódjait a vér oxigén szintjének csökkenése kíséri, erre reagál a szív, ami megnövekedett nyomáshoz vezet a szívkamrákban. A megnőtt nyomásra válaszul a szívpitvari elkezdik kiválasztani ezt a pitvari nátriuretikus peptidet, de ez a hormon a vesére hat. Nátriuretikus név azt jelenti, az egyik elsődleges szerepére utal a nátrium, az a só kiválasztására. Igen, a sóról beszélünk, tessék figyelni sóevők, mert ez az élettani mechanizmus ismét a só szerepét hangsúlyozza a vérnyomás szabályozásában.
Tehát a veségben ez a hormon nátrium, azaz sókiválasztást ér el, mégpedig a következőképpen. A nátrium visszaszívását gátolja a vesére hatva, így a nátriumból több ürül ki a vizelettel. Vele együtt viszont, ugye a nátriummal mindig megy ki a víz is. Tehát így lesz aztán ugye vizelési inger belőle az éjszaka. Ha tehát egész éjszaka ugye apnoék vannak folyamatosan, minden alkalommal kisebb mennyiségű vizelet termelnek, mert gyűlik össze. Majd később az éjszaka folyamán a hólyag tágulni kezd. És aztán eljön egy pillanat, amikor pisilni kell. Aztán van még hatása ennek az aldoszteron nevű hormonra is, amely elősegíti a nátrium és víz visszatartást. Azonban ez a bizonyos hormon elnyomja az aldoszteron felszabadulását, így megakadályozza a nátrium és víz visszatartást a szervezetben egy újabb módon, növelve a vizelet kiválasztását. A só vízháztartás szabályozása mellett ez a hormon erős értágító, és ezáltal segít csökkenteni az erek ellenállását, ami vérnyomás eséshez vezet. Ez az értágító hatás különösen jelentős térfogati túlterhelés esetén, például pangásos szívelégtelenségben. Ez a különleges hormon fokozza a vizelettermelést annak érdekében, hogy a szívpitvarok által érzékelt nyomás lecsökkenjen. Ez aztán fokozott vizeletkibocsátást okoz, ezért kell a betegnek többször kimenni a WC-re. Ha tehát se cukorbaj, se szívelégtelenség nem áll fenn, és nem is sörözött az illető az este, mégis kijárkál, meg kell nézetni az alvási apnói lehetőségét. Hogy ez az állapot önmagában is milyen veszélyekkel járhat, azt ebben a videóban lehet megnézni, itt alul pedig az alvással kapcsolatos videók gyűjteménye érhető el. Kijárkálásmentes, jó éjszakát kívánok!